Sziasztok! Én Isti vagyok, és folytatnám az elkezdett videót. Mint már mondtam, Isti Ezer vagyok, és ez az új... Nem tudom, mi akar lenni, most nem fogom ezt elmondani, de mindegy. Akkor várjunk is vele. Just üres. Na. Akkor csináljuk azt, hogy én most bemutatok nektek egy ilyet. Na figyeljetek, ezt lehet nektek csinálni, hogy építek egy házat, jó ilyen nagy házat, mindjárt megmutatom, másfél értük, vagy nem tudom, nézzék meg, és ezt így megcsináljátok, az alulra berakjátok, azt is kész. No, akkor ezt most én nem tudom, hogy most mit csináljak. De tudjátok mit? Küldjetek el erről sok kommentet. Jó?